Sziasztok! Két dolog van a fürdőszobákkal kapcsolatban, amit sose értettem, hogy miért csak a nyilvános mosdókban lehet, és otthon pedig nem szokás. Az egyik ilyen a piszoár, ami nagyon célszerű lenne szerintem itthon is, de nekünk annyira kicsi a fürdőszobánk, hogy egyszerűen nem fér el. A másik pedig az ilyen kézszárító berendezés, amit én még saját magánházban, valakinek a saját fürdőszobájában sosem láttam, és sosem értettem, hogy miért nem lehet, hiszen valójában szerintem egy nagyon célszerű dolog, nem kell folyton törölközőt mosni, sokkal egyszerűbben tulajdonképpen el lehet intézni magát a kézszárítást, hiszen csak alátartod, és 7-10 másodperc, ennek a gépnek a leírása szerint 7-10 másodperc alatt meg is szárad. És én mindig is akartam egy ilyet, és most végre lett ebben a videóban. Ezt a Vevortól érkezett rozsdamentes acélburkolatú automata kézszárítót fogjuk megnézni, megmutatom, hogy kell felszerelni, meg a tapasztalataimat is elmondom vele. Tartsatok velem! Hát a dobozból kivéve ennyi fogad minket, itt van maga a készülék teljesen kézre szerelve, és van hozzá egy ilyen kis tartozékos zacsi, amiben van 4 tipli és 4 csavar a felszereléshez, meg egy imbusz kulcs, amivel ezt a külső rozsdamentes acélburkolatot lehet levenni. Ezt azért kell levenni, mert ahhoz, hogy fel tudjuk szerelni, ahhoz a burkolat alatt kell hozzáférni a lyukakhoz. Majd mindjárt mutatom. Kiveszem, a másik oldalon van egy ugyanilyen csavar, és hát a gyengébbek kedvéért adnak hozzá szerszámot is. Ja, meg hát ugye itt van maga a bekötővezeték, be lehet dugni így konnektorba is, de azt írja a használati útmutató, hogy ha ezt a vezetéket innen kiszereljük, majd mutatom belül, akkor egy villásdugó nélküli vezetékkel közvetlenül egy kötődobozba is be lehet kötni. Én ezt a megoldást fogom alkalmazni. Na, nézzük, a burkolat le, hoppá. Aha. Itt van a földelés, ugyanis itt maga ez a fém külső burkolat, hogyha véletlenül valami meghibásodás történne, akkor se rázzon meg. Ugye rá van kötve, le van földelve, ebbe van kötve a földelésbe, és ezt most innen leszedem, hogy teljesen el lehessen távolítani a burkolatot. Jó. Egyébként nézd meg, nem tudom itt a kamerán mennyire látszik, hogy ilyen egészen vastag, talán lehet, hogy 1 milliméter vastag is van, ilyen egészen merev, masszív ez a rozsdamentes acélburkolat. Én a képek alapján egy kicsit attól tartottam, hogy majd valami nagyon ilyen filmzi, ilyen alufólia vastagságú lesz, de nem. Ez megfelelően vastag, azt nyugodtan ki lehet jelenteni. Hát egyébként azt mondja a Vevor, hogy ez közületi felhasználásra is alkalmas. Hát nyilván ezt én nem tudom megítélni, hogy egy ilyen ott mennyi ideig bírná, de mondom, tényleg eléggé masszív. Na, és akkor úgy van, hogy itt maga ez a készülék, és akkor egy ilyen műanyag hátlapra van az egész felszerelve, és ezen a műanyag hátlapon van itt 4 furat, a 4 sarkához közel, és akkor ezen a 4 furaton keresztül lehet felszerelni, úgyhogy most odafogom a falhoz, feljelöljük a 4 furatnak a helyét, és akkor aztán megmutatom, hogy hogyan kell csempét fúrni, úgyhogy ne törjön össze. A nagyon kicsi fürdőszobánkban itt van a mosdó, itt van mellette a törölközőtartó, ugye eddig itt a kézmosás után itt töröltük meg a kezünket, és ezért a legcélszerűbb, hogyha ide a törölközőtartó fölé, ide a tükrös szekrény mellé fogom feltenni. Itt mindjárt meg is nézzük, hogy hol lesz a legcélszerűbb. Kb. Így, hogy ilyen kényelmesen a kezet alá lehessen tartani. Az egyik oldalon ki tud jönni úgy a furat, hogy pont itt a fogába lesz. Azt úgy fogom bejelölni, a másik oldalon pedig hát bele kell fúrni a csempékbe. Esetleg itt is meg lehet azt csinálni, és akkor összesen egyetlen egy olyan hely lesz, ahol nem a fogába jön ki a furat. Ja, és ahogy mondtam, ezt a gyári kábelt innen
kiszerelem, mert én egy másik vezetéket fogok ide bekötni, egy rövidebbet és egy fehéret ráadásul, hogy a fehér falnál ne látszon nagyon, és akkor úgy van, hogy itt van, látod, itt van a 3 vezeték ide bekötve, itt van a nulla, a földelés és a fázis, ide föl is van jelölve, hogy melyik, úgyhogy nem lehet majd elrontani. Ahol fuga van, ott nem olyan nagy a probléma, mert ott finoman, most ezt nem a nagy fúrókalapáccsal fogom fúrni, mert nem akarom, hogy itt véletlenül valami eltörjön, hanem egy sima ütvefúróval, de ott a sima ütvefúróval is meg lehet szépen kezdeni, úgyhogy ne legyen gond. Ahol viszont konkrétan a csempébe kell belefúrni, ott nem szabad egyből nekiállni a fúrógéppel, mert akkor a legelején az eltörheti a csempét, megrepesztheti a külsejét, hanem fogni kell a fúrót, természetesen a falhoz nem fémhez vagy fához való csigafúrót, hanem ilyen kemény fémlapkás hegyű falhoz való fúrót használunk, és azzal egy kalapáccsal így finoman el kell kezdeni így ütögetni, elég óvatosan ahhoz, hogy ne törjön el a csempe, de ahhoz meg elég erősen, hogy megkezdje a csempének a mázas ilyen felületét, és amikor így elég jól a megfelelő helyen, elég jól leütögettük, elég nagy helyen már azt a mázat, akkor utána szabad majd a fúrógéppel is már elkezdeni fúrni, és így jó eséllyel nem fog elrepedni a maga a csempe. Meg így ráadásul nem fog elmászni a fúró, mert hogyha egyből a fúrógéppel neki mennénk, akkor lehet, hogy itt az elején elcsúszna, és nem oda kerülne a lyuk, ahova szükséges. Na és itt a tükrös szekrény fölött ott van egy kötődoboz, ez innen csak kb. 50-60 centi, hát ott van fönt, és ezért oda közvetlenül bekötöm egy ilyen fehér vezetékkel, ez is ugyan villás dugós végű, de levágom róla a dugót, és a megfelelő hosszra vágva itt szépen elvezetem. Itt közben meg tudom mutatni, hogy egyébként itt még van belül a burkolat alatt 2 kapcsoló, az egyik a power, a másik pedig a hot, az van fölírva. Tehát ugye az egyik azzal teljesen ki lehet kapcsolni a készüléket, hogy ne működjön, a másikkal pedig, hogyha a hot kapcsolót kikapcsolod, akkor csak hideg levegőt fúj, különben meg meleget. A vezeték végeket egy ilyen fogóval lecsupaszítom, körülbelül ilyen, tudom, ilyen 1 centi hosszúságban. És hát itt van, úgy lenne az igazi, ha ilyen érvékhüvelyt is tennék rá, mert igazából az ilyen többeres vezetékeket úgy kell bekötni mindig, hogy érvékhüvellyel, de sajnos csak ilyen 6 négyzetmillimétereshez való van itthon, úgyhogy most bevallom, be fogom érvékhüvely nélkül kötni őket. Ugye itt van a 3 hely, a kék az N betűhöz, a ilyen kis földelési jelhez a zöld-sárga, és az L betűhöz pedig a barna, vagy fekete, attól függ, hogy a te vezetékednél milyen szín van. Na hát ott egy szét is csúszik a vezetéknek a vége, hát
Részben ezért kell az érvékhüvely, hogy így minden a megfelelő helyre menjen, és utána stabilan rögzíteni lehessen. És az érvékhüvely azt is megakadályozza, hogy esetleg a sokszálú kis vezetékből egy vékony vezetékszál így elkószáljon, és az esetleg zárlatot okozzon. Most mehet vissza a burkolat a helyére, ugye először ide a földelő vezetéket vissza kell tölteni a kis csavarjával. Akkor most jön a két imbuszos csavar, ugye, amit az elején kitekertünk. Most a felszerelés közben láthattátok, hogy milyen belül, egészen masszív a szerkezet, azt mutattam, hogy milyen erős, vastag acélanyagból van. Igazából nekem nagyon tetszik, tényleg azt az ilyen 10 másodperc körüli készszárítást tudja, nagyon erősen fúj, egyébként 1800 wattos teljesítményt ír a leírásában róla a kis használati útmutató. És viszont hát ugye ez fogyasztásban nem sok, mert hiszen 10 másodpercig megy készszárításonként, tehát összességében ez a fogyasztást nem igazán fogja megdobni. Úgyhogy a tapasztalatom az, hogy tényleg jól szárít, tényleg szerintem jól is néz ki. Nekünk itt a fürdőszobában ilyen fehér és rozsdamentes acél dolgok vannak, tehát a törölköző tartó, meg a WC papír tartó, meg a zuhanykabinnak a fogantyúja is ilyen rozsdamentes acél, szóval ide teljesen illik. Jól szárít, egyetlen egy bajom van vele, hogy eszméletlenül hangos. Igazából elviselhető, de azért örülnék neki, ha nem lenne ilyen erős a hangja. De ez amiatt van, hogy nagyon erős, egy ilyen nagyon kicsi, mindjárt megmutatom, egy nagyon kicsi nyíláson kell, hogy ugye nagyon erős legyen a légáramlás, és ezért gyorsan tudjon szárítani, egy nagyon kicsi nyíláson fújja ki a levegőt, és emiatt ott, ahol így összeszűkül a légáramlás, ott van egy ilyen hangos sövítő zaja. Mert úgy van, hogy itt ezen a rácson szívja befelé a levegőt, az itt elmegy oldalra, és oldalt megy bele tulajdonképpen a levegőszivattyúba, viszont ezen a kicsi nyíláson fúj ki, és ugye emiatt itt nagyon felgyorsul a légáramlás, és az a téglalap alakú rész, az pedig az érzékelő, ami alá kell tartani a kezet, és akkor egy ilyen 10-15 centi távolságból érzékel, így körülbelül. És a kéz elvétele után olyan 1-2 másodperccel automatikusan le is áll. Szokás szerint a linkjét berakom a videónak a leírásába, ahol ti is meg tudjátok nézni és meg tudjátok venni, ha esetleg ti is úgy gondoljátok, hogy egy ilyen otthonra is célszerű. Szerintem igen, én már régóta akartam. Remélem, hogy ez a videó hasznos volt a számotokra, hogyha igen, szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!